Úgy döntöttük, elhagyjuk ezt a kempinget. Lemegyünk délre. Délre, hát átmegyünk Albániába egy kicsit. Koszovó akkor kilőve. Teljesen? Koszovó most kilőve, ja. Jól van. Hát ennyi, belekóstoltunk. Jó volt. Koszovóba, jó volt. A lejenti részekre azt mondták, hogy ott vannak ilyen nagyon durva részek, ahhoz most nincs kedvünk. De szerintem egyszer visszajövünk még ide, mert fogynak a helyek, úgyhogy jó lesz ez. És lemegyünk Albániába, ez Peskoppi környékén, ott van egy tó, Korabi hegy van, és ott van egy hegyi tó. És ott alszunk lehet. Hát igen, ott jó lenne aludni egyet. És akkor utána meg eldöntjük, hogy Macedónia, mert az ugye ott van mellette, vagy pedig lemegyünk esetleg oda a vízmosásos részhez. Lemegyünk oda Kukesbe, és eszünk valami nagyon jót. Aztán tovább valami kempinghez. Szóval ott van Kukes, ott van Peskoppi, és közötte találtam itt ezt a kempinget, Dibra Camping, amik valami elég kis út megy föl. Az mindegy. Ott valami kis tav. Minitó. Azt hiszem minden Peskoppiból megy föl, azt az offroad, az offroad Wikilog? Ja, Wikilog. Egy ilyen offroad cucc. Ott találtam. És minden Peskoppiból megy föl. Korabhegy, ott van, látod? Aha. Ez a hegyi tó. Ja, de az nem tett, hanem az csak ott. Az nem tett. Jó. Az egy offroad, 4x4-es szállítom volt. Jó van. Na, kifele tartunk Kukesből, vagy hogy mondta a néni? Kukosz? Kifele tartunk Kukoszból. Sikerült itt elbaszni egy-két órát. Bolttal, ott nem tudom mennyi, de ott jó hűvös volt, aztán pénzkivétel. Ja, meg s vettünk simkártyát, úgyhogy most végre online vagyunk. Közben bácsi meg úgy farol ki az Audival, és kb. Másfél órát csapatunk betonon. Utána offroadba felmegyünk, nem tudjuk mennyi alatt a tóhoz, és ott alszunk, az a terv. Vettünk husit, meg mit vettünk még? Grillkolbászt, meg virslit, azokat megsütjük, ha sikerült tüzet raknunk. Öngyújtó van nálad? Na, de jó hűvös van itt, bazd meg! 10 fokkal hidegebb van. Oh. Rendületből, bazd meg! Egyre meredekebb lesz. Vagy? Jó. Bazd meg a vége, meglep is! Nem tudom honnan gyere, bazd meg, de figyelj nagyon! Végén van egy kurva nagy mély vájú. Jó felőjöttünk. Azt hiszem jobb volt onnan. Eldőltem! Jó, van, semmi gond is, föl fogom. Lehet, hogy föl tudom állítani. Mondtam, hogy nem tudom, hogy megyek ki ebből a vájúból. Nem kell visszajönnöd szerintem. Megvan. Vissza felálltam. Egyre le. Ilyen. Aha. Ajjaj, ott még van egy kurva meredek fölfele. Aha. Jó, nem olyan vészes, de így látod? Húzzad neki, jobbra! Jobbra! Az meg ez geci! Lendületből húz a gázt! Dobálja! Azt a kurva! Föl vagyok!
Feljöttem! Kicsit kiállt kerékre, de feljöttem. Oh. Fáradtan indultunk ma, egy pihenőnapot így eltöltünk, hogy itt van egy szép tó. Nem tudjuk megmutatni, mert még nem értük el. Az eredeti terv az volt, hogy megállunk valahogy kempingbe az út mellett, és egy másnap bejárjuk ezt a tavat. De akkor nem tudtunk volna ott aludni. Igen, a tónál. Korán ideértünk, és csak 16 kilométer, és azt írták az offroadosok, hogy ilyen moderate a difficulty. Úgy voltuk, hogy az nem lesz olyan vészes, szépen végigzötyögünk rajta. De nem ilyen. Nem, vészes. Kapaszkodni kell, és ez a fő kaptató. Ezt azért megmutatom. Itt egyben nyílgáz volt. Na hát kérem szépen, a videó sose adja vissza, de ezen kellett felküzdeni magunkat. Somewhere I lost it all. For a number in a machine to sit at a desk with a screen, I fell out of touch with the breeze. I go where the river goes, wade in the shallows, flow through the meadows. I go where the river goes, back to where the grass grows, back to where my soul knows. I go where the river goes. I go where the river goes. Leraktuk a sátrakat, elindultunk, hogy tűzifát keressünk az esti sütögetéshez. Aztán útközben megláttuk ezt az autót, ez a srácok nagyon tanácstalanok voltak, le voltak robbanva. Megálltunk, hogy megnézzük, tudunk-e segíteni. Hát azt nem fogja kinyomni, bazd meg. What is sure, you need to get it down. Ez nem tudom, ez mint hogyha... Hogyan az? I don't see from where You cannot go with 1 meter with this. No, I don't know. So Egy sajnos segítség az esélytelen volt, feladták a pótkereket, de elindultak vele alaposan, úgyhogy ennek annyi volt. A másikban meg akkora lyuk volt, hogy 5 kukaccal se tudtuk megjavítani. Itt leugrott a fenderről, az kurva élet. Viszont később kiderült, hogy nem voltak egyedül, és cserébe ők is segítettek nekünk, hogy kapjuk egy láncfűrészt, hogy könnyebben menjen a favágás. Ez a csávó nem bír magával, bazd meg. És tartsad, nem mozgard. Mert a fényképezőgépet be volt húzva? Igen, hát minden szükség. Hú, baszki. De nem vagy gyenge. Ez közel van az árokhoz. Közel, bazd meg. Második próbálkozásra felkötöttük a rőzsét. Itt van a rőzseszállítónk. Ez a szállítójármű, és itt a rőzseszállító kis iparos. Vagy ez már nem is tudom, hogy rőzse. Hát, ez már azért erősebb Az annál. idegrendszerem az nem teljesen van még a helyén ezután. Igen, ez közel volt. Eldőlt a motor. Épp, hogy hozzáértem. Elindult arra felé, és hogyha megnéztek, hogy mi van utána, akkor nem lett volna olyan, hogy oda beborul és lecsúszik. Ki lehet szedni, de én már a vacsorán gondolkodom, nem azon, hogy kell kihúzni egy motort a szakadék úgyse. Jó, elég volt mára, menjünk vissza és táborozzunk le. Jó van, indulj el rőzseszállítónk. I go where the river goes, wade in the shallow, flow through the meadows. I go where the river goes, back to where the grass grows, back to where my soul knows. I go where the river goes.
Új! Segítség! Steel toes hit the gravel at dawn. Lunchbox in hand, but my mind's long gone. Dreaming of roads where the pavement fades. They say a man's got duties to hold, but my heart's got a different kind of gold. I wanna ride, feel the wind in my hair, leave the bills and the boss and the broken down chair, out where the stars don't care who you are. I'll find myself on the road, not too far. A kurva életbe. Nem kanyarodik balra? Ott mintha lenne balra átmenet, nem? Ott, nincs közte? Lehet, hogy ott nem látok el. Lehet, hogy ott kéne menni, bazd meg. Ott föl és utána kikanyarodik jobbra. Még előre szerintem. Tehát fogsz jönni egy nagy kőben, akkor nehéz lesz. Jó. Most engedheted? Oké. Igen. Jó. Már mehet, ja. Ez rémisztő volt elengedni, bazd meg. Hol mentek kívül? De hova megy az út? Oda! És elkerülik jobbra most? Mert a térkép szerint jobbra kéne menni. Hallom, jövök. Segítek megfordulni. Látszik, hogy az a jó út. Tök látszik, hogy arra megy. Egész eddig rajta voltunk, ott megakadt, el akart menni jobbra, és nem tudtuk, megakadtunk ott a kőrakásnál. Megfordultam azért, mondtam annyival kevesebb egyedül. Csomószor az meg, ha nem húzom az első féket, akkor is csúszik lefele. Hogy csináljuk? Üljek fel? Ha föl tudsz. Tartod? Ó, bazd meg! Ez is eléggé nehéz rész volt. És akkor most hogy? Elengessem le? Hát, mert nem tudom, milyen motorszéket, de mondjuk van motorszéket. Lassan, lassan, lassan. Azt a kurva! Itt jöttünk fel! Bazd meg! Könnyű beesni bentre, bazd meg! Oké, nem vagyok a jobb részen.
Így jó, mert így neki tudsz dőlni a falnak, és hogyha eldől, akkor eldől. Miért csörögsz itt? Az a szituáció, hogy hangyán itt rápöttyent a hegy az útra. Ez itt az út, amin ülök. És azt keressük éppen, hogy nincsen véletlenül egy járható megoldás, hogy a motorokat átvigyük, de... Gyalog át lehet menni, de Van motorra egy-két akadály. ösvény, de az az érzés, hogy itt rengeteg energia kijönne belőlünk, hogy átszibáljuk a motorokat. Valószínűleg sikerülne, hátrángatnánk egy óra alatt, csak úgy elfáradnánk, és nem tudjuk mi van még, tehát ki tudja, hogy a következő kanyarban nincs valami. A másik irányt megismerjük. Hát, És az se volt könnyű, de azért... az rohadt nehéz volt, tehát nagyon elfáradtunk tegnap, hogy ide Hát jó, de le tudunk kereszkedni rajta. Valószínűleg is ugyanolyan. A szintkülönbség ugyanannyi. Ugyanúgy lemegyünk oda, ugyanannyi táv alatt. Ott már szerintem odáig, tehát ezen a részen átjutnánk, az már ott átmenne. Nézzük az erőművészünket. Itt még oké, mert támasztjuk egymást. Itt át tudjuk lögdösni, talán. Hát itt hogyha ez a része nehéz szerintem. Itt, hogyha átjutunk, akkor itt már lehetne erre menni itt. Itt megint át tudjuk vinni ketten. Ez még nem olyan nehéz itt. És még itt is le tudjuk ereszteni ketten. Az elhatározásra jutottunk, hogy kéne víz. Hogy most a bölcs dolog az, hogy megfordulunk, mert ez itt így. Ja, hát ezt megpróbálhatnánk, de nem tűnik jónak. Nagyon sok energiánkba is vízbe kerülne, és már nem sok vízünk van. Visszamegyünk, amerre most elindultunk, a tóig. Ott megkérdezzük az embereket, hogy merre érdemes lemenni. Hát, ha tudnak egy másik utat. És akkor vagy azon, amin följöttünk, az mégis biztos, hogy meg tudjuk csinálni, csak fárasztó. Okay. És akkor vagy talán van egy jobb út. Hello! De úsznak benne, nem állunk megúszni egy rövidet. Bazzeg, ez itt de durva ez az egész. Nézd vissza a tóra is. Bazd meg, ez durva, hogy így kiértem a kanyarba. Így hívogat a mélység. Apa kezdődik. Tolt hátra sújt, amennyire tudod. Bazzeg, én csúszok, mint az állat konkrétan. Úgy jövök le fel, hogy áll a hátsó kerekem, bazd meg. Hát ez szól. Oké, felengedtem a hátsó féket. Benzin. Szóval eljutottunk egyről, fújjuk a gumikat, és azt beszéltük, hogy most már nem megyünk tovább, itt van egy 4 órára egy kemping. És ott megállunk pihenni, van ott egy kis tó, lehet ott elvileg úszni. Úgyhogy pihenő nap lesz, aztán holnapig eldöntjük, hogy mi lesz a következő. Ja, valószínű tenger. Valószínű tenger. Vagy újra hegyek. Mert az mindig kell. Tenger az kell.